Ez a hordó különleges szerepet töltött be a K+S standján az Agromos Expo ideje alatt. A makett ugyanis a növények tápanyag szükségletére vonatkozó minimum törvényt mutatta be szemléletesen. Volt egy kémikus, akit úgy hívták, hogy Liebig. Növényekkel is foglalkozott, mondhatnám korszerű nyelven biokémiát értekelte, és ezt is kutatta, és ő megállapította azt, hogy a növény több elemből épül fel, és mindig az az elem határozza meg elsősorban a termés mennyiségét, de a minőséget is lehet, amelyik minimumban van. Na most ezt így embereknek elmondani egy kicsit nehéz, bonyolult. Volt egy másik nagyon ügyes kutató, úgy hívták, hogy Dobenek. Ő egy hordó, egy dézsa formájában gondolkozott, és azt mondta, hogy akkor a Liebig törvényt magyarázzuk meg úgy, hogy ez egy dézsa. A dézsának az egyes dongái, a különböző élettényezők, víz, hő, fény, stb. És a tápanyagok is. Most, hogyha kevés télen a fény, akkor ahhoz kell igazítani a többi élettényezőt, mert a fény nem helyettesíthető a hőmérséklettel, nem helyettesíthető a vízzel, sőt, ha jó minőséget akarunk produkálni, akkor a többit is arra a szintre kell lehozni. A tápanyagokra ugyanez vonatkozik. A növényeket 18-20 kémiai elem építi föl. Van olyan, amiből többet, de olyan is, amiből egészen minimális mennyiséget vesz fel, de ettől nagyon fontos a fejlődése szempontjából. Hogyha valamelyik elemből kevés van, akkor ugyanúgy, mint a télen a fény esetében, ugye a hajtatásban, a növény termő képessége ehhez a minimumban lévő tápanyaghoz igazodik. Vagyis például a kevés a kálium, az nem lehet nitrogénnel, foszforral vagy magnéziummal pótolni, akkor az a kevés, kvázi a dézsából ott fog kifolyni a víz, ahol a kálium van, mert az a legrövidebb donga. Azonban nem csak a minimum szinten lévő tényező az, ami a növény fejlődését meghatározza, hanem a káros maximum is. Hogyha én egy elemből nagyon sokat adok, egy élettényezőt, mondjuk a vizet, nagyon feltöltöm, túlöntözöm, az is kipusztíthatja a növényt. Ezt a Liebig-féle törvény, illetve a Dobenek-féle hordó nem szemlélteti. És van még egy dolog, ami következik a Liebig törvényből, hogy leggazdaságosabban, leghatékonyabban mindig a minimumban lévő élettényező növelésével lehet a termésmennyiséget, minőséget, esetleg a biztonságot javítani. Terbe István úgy véli, a gazdálkodók tisztában vannak azzal, hogy melyik növénynek milyen tápanyagokra van szüksége. Amiben viszont még kevésbé tájékozottak, az a trágyázás időzítése és módja. A tápanyag utánpótlás, tehát a növény trágyázása, az 4 pillére épül. Milyen tápanyagot, mennyit, mikor, milyen elosztásban, és hogyan jutasson ki. Az emberek többsége azzal, hogy mennyit és milyen tápanyagot úgy tudjam. Ezzel kapcsolatban rengeteg szakanyag is jelenik meg. De azzal, hogy mikor, milyen ütemben kell a tápanyagot kiütni, ezzel már gyakran van itt vita, pláne hosszabb tenyészidejű növényeknél, speciálisan zöldségféléknél. Ugyanis ezt se kell képzelni, egy árpának, egy őszi búzának, fejtrágya formájában tavasszal adnak egy nitrogént, esetleg 2 részletben, és kész. De ha egy paradicsomnál, egy uborkánál, vagy egy folyton növő paprikánál valamikor csak a legelején adnak egy nagy mennyiségű fejtrágyát, az a tenyészidő közepére szépen elfogy. Ezért mondjuk azt, hogy folyamatosan, egyenletesen kell a tápanyagot adni. Okos kertészek, paprikatermesztők mondják azt, hogy a paprikát etetni kell, ami alatt azt értik, hogy egyenletesen, folyamatosan kell adni. Most ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy ezeket a növényeket nem lehet egyetlen fejtrágyázással lerendezni, több fejtrágyázás kell, sőt, nagyon korszerű gazdaságokban, szabadföldi körülmények között, már nem száraz formájában adják ki a
műtrágyát, hanem tápoldat formájában. Ez azt jelenti, hogy akár naponta, 2-3 naponta is valami kis tápanyagot, vizet oda csöpögtetnek a növény fejlődéséhez.